Sok szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, porszívó tesztünk lesz. Mellettem található ugyanis a Eufy nevű cég, ami az Ankerhez tartozik, C28 Omni nevű porszívója, ami egy középkategóriás gép, nem jó mindenre, de amire jó, arra nagyon is, és van egy-két különleges funkciója. Szóval kezdjük azzal, mennyibe kerül. Az európai piacon, ha felmész a Eufy oldalára, európai oldalára, akkor azt fogod látni, hogy 600 euróba kerül. Magyarországon meg lehet venni ezt valamivel 200 000 forint alatt, és ezért az árért ugye nagyon sok minden más is vehetsz, akár a Dreamy, akár a Roborock, akár a Xiaomi kínálatából, mindegyik másban erős, van, amiben vannak olyan extrák, hogy van rajta kamera, vagy kinyújtható a körkeféje. A Eufy egy picit máshonnan közelít meg ezt a dolgot. Először is látjátok itt szerintem mellettem, ez egy kompakt masina, ami azt jelenti, hogy meglehetősen apró, és annak ellenére, hogy ilyen apró, kifejezetten helytakarékosan oldották meg, mutatok pár példát. Ugye ez a tiszta vizes tartály, ami nem egy ilyen külön vájúban van, amiből ki kell emeljed, hanem gyakorlatilag mondhatnánk, hogy a porszívó részét képezi. Ez a mocskos vizes tartály, és a porzsákot pedig alattuk éred el, benne van egy lukba, ugye egy darab porzsákot adnak hozzá gyárilag, az be is van rakva alapból. Nincsen ilyen felmosó folyadék, amit tudsz hozzávenni, erre nincsen külön tartály, ezt nem biztosítják, hanem hát ugye a tiszta vízbe tudsz belekeverni olyan lötyit, ami nem árt a porszívónak, ilyeneket bármennyi helyről tudsz venni egész nyugodtan. Van rajta itt egy LED, hogyha be van kapcsolva, akkor ez világít, illetve van magán a porszívón is LED, és ez tényleg egy nagyon apró dokkoló, és ez azért ilyen apró, mert maga a porszívó is apró. Igazából azt kell mondjam, hogy a csomagolás sem volt nagy, és nagyon jól össze volt már rakva, alig kellett pár dolgot megcsinálni, föl kellett neki rakni a rámpát, kinyitogatni a porszívót, de nem kellett nekem főszerelni rá semmit, hanem bedugtam a helyére, bekapcsolt, aztán már lehetett is telepíteni. Ez fontos dolog, hogy ugye egyrészt 2,4 GHz-es Wi-Fi működik, mint általában minden porszívó, másrészt pedig most már nem a Eufy Clean appot kell használni, hanem van egy ilyen globális Eufy app, és abba kell beletenni. Ez a porszívó is annak a segítségével tud működni. Na, mielőtt tovább mennénk, csak egy dolgot még hadd mondjak, hogy ugye itt van neki a vízürítési része, ezt a panelt, ezt a fekete panelt külön ki lehet szedni, ki lehet takarítani, és az fontos is lesz, meg ezt azért meg kell csinálni néha, de alapvetően tényleg az van, hogy ez egy ilyen jól összerakott kis kompakt gép. Ennek egyébként van egy olyan érdekes hozadéka, hogy a hátulján a tápkábel az integrált, tehát nem olyan standard tápkábel, mint mondjuk a Dreamy meg a Roborock gépeken, hogy egy ugyanolyan tápkábel, mint a PC-hez van, és akkor bedugdosod, hanem integrálva van, és hát ugye a vége meg megy a konnektorba. Oké, na nézzük a gépet magát, mert ez egy érdekes masina. Egyrészt mutatom innen először nektek szemből. Azt lehet látni, hogy csöpög belőle a víz, mert most fejezte be a felmosást, és még nem szárította ki magát, de alapvetően azt lehet látni, hogy ez egy négyzetes, kissé négyzetesebb gép, mint általában a többi konkurens robotporszívó, amik általában kör alakúak. Ez azzal jár, hogy ugye azért csinálják ilyen négyzetesre, hogy jobban odaférjen a sarkokhoz, mert mint az itt látszik, 2 darab körkefével dolgozik, de egyik sem kinyújtható. Ugyanakkor viszont azt lehet mondani, hogy hát annyira szélesre ki tudnak pördülni ezek a körkefék, mint amilyen széles maga a gép, és hát talán már feltűnt, és talán nem is kell külön említsem, hogy ez ennyi pénzért egy rollermapos porszívó, ami ritkaság. Nem is nagyon tudom, van ennyi ebbe az árszegmensbe ennyi pénzért ilyen gép, talán a Narvalnak van ilyen masinája még, de mindenképpen az van úgy, hogy ez egy hengeres, felmosó henger, ami hát azért jobb, mint a standard, mert ez folyamatosan kapja felülről a tiszta vizet, és van benne egy szűrő, amivel meg lehet törli magát, és a szennyvizet beteszi egy másik tartályba, amit aztán utána, hogy kiürít ebbe a gépbe. Tehát ez akkor is tisztára csinálja a parkettát, meg a burkolatokat, amikor azok nagyon mocskosak, és mondjuk egy ilyen körkefe az hamar összepiszkolódna. Szóval ez egy nagyon jó megoldás, felmosásban tényleg király. Egy probléma van, hogy ezen az árfekvésben nem fért bele az, hogy ez így oldalra kinyújtható legyen. Tehát a falak mentén halad, akkor hagy egy csíkot. Ugye vannak olyan porszívók hasonló megoldással, hogyha ilyen van, akkor így kicsit ilyen riszálva megy, hogy nem maradjon csík, a Eufy ezt nem csinálja. Viszont ki tudom venni ezt az idomot innen, és ez most látszik is, hogy van benne szennyvíz. Ugye ez egy olyan szűrő, amin fennakadnak azok a dolgok, amik nagyobbak, mint a víz valamivel.
és beleakadnak esetleg ebbe a rolleres szivacsba, amikor ugye végighúzza ezen a rácson magát ez a szivacs, akkor ezek a szennyeződések itt fennakadnak. Most egyébként konkrétan joghurt van benne, mert hát ugye azt próbáltam ki, hogy a joghurtot milyen eséllyel tudja fölvenni, és teljesen jól megcsinálja, úgyhogy ezt érdemes néha takarítani. Illetve, ami még érdekes, hogy van itt nekünk egy körkefénk, illetve 2 spirális kefénk, amik egymás felé lejtenek valamennyest, és közöttük van egy rés. Ez azért van, mert hogyha rátekeredik a hajszál, akkor szép lassan elkezd befelé csúszni, és egy ponton lemegy a 2 spirális kefe között, és elvileg föl tudja szívni. Szóval, hogy nem egy késős kefés megoldás van, hanem ez a 2 spirális egymás felé fordított kefék, de azért az van, hogy erre azért fel tud tekeredni a hajszál, nem nagyon veszélyesen sűrűn, de érdemes azért ezeket cserélgetni. Ugye az van, illetve tisztítgatni, ugye az van, hogy amikor kinyitod, akkor mind a 2-t külön ki tudod szedni, és elég egyszerű egyébként őket karbantartani, meg tisztítani, szóval egyébként igazából ezen nem lesz nagy baj, csak foglalkozni kell vele. Ezt a hengeres mopot, ez 10,8 mm magasra tudja megemelni így a gép, hogyha szőnyegre téved, akkor ne vizezze össze a szőnyegnek a tetejét, és egyébként nyilván van benne szőnyegérzékelő, aminek segítségével, hogyha szőnyegre téved, akkor megemeli a szívóerőt. Na és akkor itt van ugye a másik sztori, szívóerő, ez 15.000 pascal tud, ami nem sok. Ebben az árkategóriában nagyon sok konkurens, bőven 20.000 pascal fölött van szívóerőben. Nem tudom, elmondjam megint, de a szívóerő az nem úgy szívóerő, ahogy gondolod, hanem igazából a nyomáskülönbség a között, a vákum között, amit a porszívó létrehoz, és a kültéri nyomás között, de minél magasabb, annál jobban veszi rá a szennyeződéseket arra, hogy befelé irányuljanak. És 15 pascal parkettán nagyon rendben van, burkolaton, kerámia burkolaton, kövön nagyon rendben van, szőnyegen nincs annyira rendben, és ezt ki is próbáltam, ugye van egy állandó segítőm, a Csotka kutya, az ő szőrét megint megpróbáltam beledolgozni, itt ebbe a szőnyegben ülök, és nem, sajnos a C28 Omni nem tudta ezt úgy összeszedni, összegöngyölte egy kis kupacát, tehát könnyű volt kidobni, de nem szívta föl, szóval szíverő szempontjából azt mondanám, hogy ez nem feltétlenül azokban a lakásokban van, ahol nagyon sok és ilyen tömött meg vaskos szőnyeg van, mert egyszerűen nem fog tudni vele megbirkózni. Navigáció. Hát ugye az van, hogy van a tetején egy lidár, ez látszik. Nem lehúzható, egy standard lidár. Az elején pedig egyrészt van egy nagy ütköző, amivel érzékeli, hogyha neki megy valaminek, másrészt pedig van egy infra fény, amit előre kibocsát, és a visszaverődésből tudja, hogy milyen tárgy mennyire van tőle távol. Na most ez általában az a tapasztalat, hogy ez egy gyengébb megoldás, mint a kamerás modellek, amik ugye AI alapon felismerik, hogy milyen akadály jön szembe, és azokat kikerülik. De a Eufy-nál ez úgy van, hogy elég alacsonyan megy az infrafény előre, vagyis meglehetősen alacsony dolgokat észrevesz, és én direkt teszteltem tiktagos dobozzal, padlóra dobott kulccsal, padlóra dobott ruhadarabbal, és mindegyiket detektálta, észrevette, kikerülte, szóval sokkal jobb, mint azt számítottam, de mondjuk a parkettán levő kábele az már nem jó neki, az a túl alacsony, aztán nem veszi észre, azon át fog gyalogolni, és hogyha nincs szerencséd, akkor fel is fogja magára tekerni. Szóval azt mondanám, hogy ez egy ilyen, ebben az árkategóriában vannak jobb megoldások, de ahhoz képest, hogy mit használ, mint technológia, ahhoz képest kifejezetten ügyes. Viszont általános navigáció szempontjából nem annyira kifejezetten ügyes, mert hogy mondjam, egy kicsit durva a srác, ami azt jelenti, hogy ő úgy neki megy bútoroknak, tehát meg a széklábnak, meg mindenféle bigyónak, ami ki van rakva, annak így hajlamos neki menni, így ugye neki koccan, nem megy neki tiszta erőből, de azért úgy hozzáér. Ha tolat, akkor ez többször előfordul, mert hátrafele nem lát. Szóval az van, hogyha egy nagyon zegzugos lakásod van, nagyon sok benne az ilyen kis átjáró, meg beugró, meg egyéb dolog, akkor ott gondba lesz, és ott neki fogja magát ide-oda verni. Szóval a nagyon kényes bútorok közé nem ajánlanám, de nyilván nem az van, hogy így mindent is szétver, hanem csak úgy érzed, hogy hát egy kicsit lehetné a haver óvatosabb, mert ezzel az infrás megoldással, ha ilyen jól észreveszel egy tiktakos dobozt, akkor észrevehetnél egy szekrényt is, de nem ezt egy picit azért erősebben kezeli ezt a dolgot.
Küszöbmászás szempontjából ugye gyárilag a 2 centi van megadva, többet is tud, 2,5 centis küszöbön nálam gond nélkül átjött, de úgy gond nélkül, különösebb szenvedés nélkül, nincs benne semmi extra mechanika, ami megemelni, vagy akármi, egyszerűen csak lendületből átmegy rajta, és teljesen jól működik, szóval ebből a szempontból nincsen problémám a masinával. Én azt érzem egy picit, hogy hát navigációs szempontból lehetne egy kicsit több. És amiben még érzed, hogy ez nem egy csúcskategóriás UFI, az az, hogy az alkalmazásban a beállítási lehetőségek száma korlátozott. Ez azt jelenti, hogy nem tudsz például szobánként megadni vízmennyiséget, meg porszívózási erősséget, meg nincsen annyira jóba az ilyen egyéb okos otthonos dolgokkal. A Home Assistant-tel kifejezetten küzdeni kell, hogy egy UFI termék bekerüljön. Szóval olyan szempontból azért nem teljesen szofisztikált. Magyar nyelven az alkalmazás működik, de a hang az nincs, ugye van egy csomó nyelven tud beszélni, magyarul pont nem, és az alkalmazásnak a fordításában is azért bele-bele csúsztak hibák, de összességben azt mondom, hogy pont ezért egy meglehetősen jó kezelhető dolog, és van egy olyan megoldásod is, hogy AI-ra bízod azt, hogy melyik szobában, meg melyik burkolaton milyen erővel dolgozzon, és akkor azt ő csinálja, illetve természetesen szerkeszthető a térkép, össze lehet vonni szobákat, meg szét lehet nyitni szobákat, no-go-zónákat lehet létrehozni, és természetesen több szintes térképet is létre tudsz hozni, és akkor, hogyha több szintes a lakásod, akkor azt meg tudod oldani. Szóval, hogy azért az, amit elvársz egy porciótól, azt úgy nagyjából hozza, de nem lesz egy ilyen nagyon részletgazdag és minden egyes paramétert nagyon beállítós dolog, de azért úgy azt mondom, hogy a célnak mégis megfelel. Na és akkor hát ezzel gyakorlatilag lassan eljutunk a verdiktig. Annyit még mondanék, hogy a takarítási sebesség az általánosságban az, mint amit egy robotporszívó hoz, vagyis percenként nagyjából egy négyzetmétert tud megcsinálni egy átlagos bonyolultságú lakásban. Egész nagyban az akkumulátor, szóval egy olyan 100-120 percig elmolyol, mielőtt visszamegy a töltőhöz, de úgyis visszamegy gyakrabban, mert alapból is arra van neki beállítva, hogy 30 percenként ürítse ki a vizet és mossa le a forgómopot, és akkor ez azt jelenti, hogy 30 percenként úgyis elmegy a dokkolóhoz. De hogyha azt kéne elmesélnem, hogy összességében mi a véleményem róla, akkor van egy csomó pozitívumom, és van néhány negatívumom. A pozitívumok közé tartozik az, hogy kompakt, kicsi, nagyon jó a dokkoló, nagyon jó minőségben van összerakva, ez mindenképpen pozitívum. Az is pozitívum, hogy a hengeres mop az nagyon ritka ebben az árszegmensben, és felmosási szempontból ez tényleg egy nagyon ügyes gép. Szintén szeretem, hogy a kompakt mérete miatt be tud férni a széklábak közé is, szóval hogy tényleg praktikus, átlátható, korrekt alkalmazás van hozzá, jól néz ki, szóval hogy egy normális cucc. A negatívum az nekem az, hogy hát ez a szívóerő a szőnyegre talán kevés lesz, illetve egy kicsit lehetne óvatosabb a navigáció során, de minden egyéb szempontból azt gondolom, hogy ennyi pénzért ez egy korrekt ajánlat, ha tudod, hogy mit veszel. Ha nagyon sok szőnyeg van a lakásodban, akkor nem ezt ajánlom nyilvánvalóan, akkor vegyél egy magasabb szívóerőjű gépet. Ha viszont főleg parketta van, főleg kő van, főleg kerámia van, és fontos neked, hogy a felmocsási hatékonyság jó legyen, akkor a UFI kifejezetten ügyes, annyi kivétellel, hogy a sarkokban meg a falak mellett lehet, hogy utána kell dolgozzál, mert ugye nem tudod felmosni, de egyéb iránt minden más szempontból megfelel annak, amit elvártam tőle. Ez egy kicsit más iskola, mint amit a Dreamy vagy a Roborock csinál, egy kicsit máshonnan közelíti meg a UFI ezt a témát, de van ennek piaca, sőt el kell mondjam, hogy az E28-at, ami ennek a nagyobb testvére, azt most már több mint fél éve használjuk egy másik lakásban mindenféle probléma nélkül, úgyhogy a megbízhatósága nálam legalábbis jól vizsgázott, remélhetőleg a C28 is ugyanezt fogja képviselni, és egy üdes színfolt ezen a palettán, tehát középkategóriás kínálatban, ha nem a szívóerőre mész rá, hanem inkább a felmosása fontos, akkor a UFI C28 Omni igazából nem egy rossz választás. Ezzel befejezzük ezt a videót, mert türelmetlen lett a csutka, amit megértek. Ha te is türelmetlen lettél, akkor már úgyse nézed. Ha viszont idáig eljutottál és érdekelnek még hasonló videók ezen a csatornán, de még nem vagy feliratkozva, akkor itt az óriási lehetőség, hogy ezt megtedd. Én pedig lassan elbúcsúzom mindenki másnak, aki feliratkozott állapotban nézte ezt a videót is. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, most fogom a kutyát, leviszem, mert már nyüzsög, és hamarosan találkozunk egy következő videóban. Sziasztok! Mindjárt. Jó? Leviszlek. Jó? Mindjárt. Lemegyünk.